Baldi Zsáda vagyok, 20 éves, és Szegedről érkeztem. 1000 éves sportolok, amióta csak az eszemet tudom, és bő 10 éve belecsöppentem a kajak világába, ott is ragadtam, és a sérülésem óta is aktívan kajakozok, és egy éve elkezdtem kenúzni is, úgyhogy most már hivatalosan is kajakkenusnak mondhatom magamat. Emellett, ha éppen nem edzek, akkor általában színházba vagy moziba járok. Attól, hogy székbe kerültem, nem szeretem elrejteni magamat, és imádok bárhol megjelenni. Azt gondolom, hogy ez egy olyan verseny, ahol megmutathatjuk magunkat, és nem azt, hogy székesek vagyunk, hanem azt saját magunkat, hogy mi is nők vagyunk, akik szeretnek szépek lenni, szeretnek magabiztosnak mutatkozni, és magabiztosnak is lenni. És ez nagyon fontos, és ez a verseny hozzájárul ahhoz, hogy így is érezzük magunkat, és felhívjuk az emberek figyelmét, hogy nem székek vagyunk, vagy betegek, hanem értékes, gyönyörű, szép emberek, akiket érdemes észrevenni. Most volt decemberben, hogy 3 éve székbe kerültem. Előtte sem volt túl nagy magabiztosságom, de főleg amikor székbe kerültem, akkor úgy megijedtem, és aztán annyi pozitív visszajelzést kaptam így a baráti társaságból, családtól, ismerősöktől, hogy ez így elkezdett belül nőni, és egyre inkább magabiztos lettem, és bármerre mentem, mindenhol pozitív visszajelzéseket kaptam, hogy de jó velem találkozni, de jó, hogy mosolygok, de jó, hogy másoknak is erőt tudok adni azzal, hogy nekem van. És ezek a pozitív visszajelzések adnak iszonyatos magabiztosságot. Amit székesként megtanultam, az az, hogy értékelni kell az apró dolgokat is. Amikor a műtét után felébredtem, nem azt néztem, hogy mi nem mozog, hanem azt néztem, hogy mi mozog, és mit tudok használni. És ez egy nagyon fontos szemszög, egy látásmód, amit azt gondolom, hogy épp emberként nem mindenki tud használni. És amikor ér egy tragédia, egy sérülés, egy akármi, átértékelődik bennünk nagyon sok minden. És amikor megtanuljuk értékelni az apró dolgokat, onnantól kezdve örülünk annak, hogy sütanak, vagy hogy esik az eső, vagy hogy az esőben szabadak a hinták. Mindenben látni kell a pozitívat és a jót.